De hámos vagyok. Sziasztok! Hány óra? Elaludtam? Ma nagy feladat vár rám. Kaptam a nagymamámtól disznó tojást. Azt ne kérdezzétek meg, hogy a disznó miért tojással szaporodik. Meg kerítést, és csinálok disznókat, mert lassan a húsokra is figyelni kell, nem csak a zöldségekre, növényekre, ugyanis a kutyus nem eszi meg a kenyeret, meg a zellert, csak a húsit. Gyere Rex, gyere! Na, menjünk is ki, és akkor helyezzük el a kerítéseket. Mondjuk este van, remélem nem jönnek szörnyetegek, mert én félek a szörnyetegek. Na, gyertek, menjünk! Gyere! No szégyen kérem, itt van a kertem, és akkor kerítés, és szeretnék mondjuk ide. Mondjuk kerítés ajtó. Rex, menj innen! Kerítés ajtót nem hoztam, de majd azt utólag teszek rá. Valahol így itt, aztán majd megszépítjük. Várjál már. Valami nem jó. Ez az eleve kerítés ajtó, te! Ó, mama, mit küldtél? Rosszat küldött. Ajtóból nem építünk kerítést. Jaj, elrontottuk, mama! Hát hiába gyártottad le, gyere Rex, vissza! Na várjál csak, mert nekem itt van a ládában. Igen. Jó. Na. Ez lesz az. Látod? Nézőfejű. Gyere nézőfejű, rakjuk le. Akkor mondom én nektek bizonyosan, hogy akkor legyen itt. Rex, menj már innen! Rex! Rosszalkodsz mindig pont, mikor elindítom a kamerát. Oda nem fér, akkor ez ilyen össze-vissza lesz. Dizájnos, ne legyen mindig minden négyzet alakú, ugye? Ide is, oda is. Kész. Nem megyünk a szabványra. Kinyitjuk a füvet. Jaj! Rossz helyre raktam. Na. Rex, menj innen! Menj ki! Be foglak zárni, mert most meg kaput nem hoztam. Most meg kerítés kaput nem hoztam, visszaraktam a ládába, megszokásban mindig mindent berakok, aztán kiveszek, berakok, kiveszek. Aztán most azt hagytam ott, menj onnan, nehogy bezárjalak. Rex, menj ki! Ennye, milyen kutyus vagy. Égyni, és akkor itt vannak a disznó tojások, ezt nem tudom, azt így berakhatom. Ott van! Ne röfögjél! Ezek itt fognak röfögni egész este? Csendben legyetek! Csit. Na jó van, disznó van. Gyertek, menjünk be. Mondom, mi lesz a következő feladat. No kérem, szégyen. Viszünk magunkkal még azért kerítés kaput, meg kerítést is. És van még vetőmag. Megnagyobbítjuk a kertet, viszünk kapát, ha baj lenne. Így, rendbe rakjuk most már teljesen a kertet, és még oda is akarok fáklyákat. Aj, Rex, mit csinálsz te mindig itt? Hol vagytok ti meg, kamera? Sziasztok, hello! Na gyertek! No, azt gondoltam én, hogy hát erre megnagyobbítjuk. Ha már a szélén is víz van, akkor még ide rakunk 2 sort. Akkor ezeket kiütöm. Fejszét persze nem hoztam, lehet szálka fog menni a kezembe. Alíz és Csicsi legnagyobb rajongóim, sziasztok! Jaj, belestem a vízbe már megint. Ez mégis megy kézzel, már teljesen megerősödött a karom, nézd milyen izmos vagyok. Rex, mindig itt vagy. Túl közel vagy. Ide. Mennyi van nálam? 5 darab, akkor egy sor még eleinte elég. Mert ugye majd ide akarok még egy sort. Csak majd hozunk vetőmagot. És akkor ezt itt körbeépítem, és így már nagyobb lett a kertem. Menj innen! Így.
Na, így gondoltam én, ugyanígy van 2 bejárat. Rakhatunk 3-at, hogy minden sornál meglegyen. Így lesz pont szimmetrikus. Jaj! Véletlen kiütöttem. Bezárom, visszarakom ezt a fűmagot. Így. És ha jól látom, akkor ez itt már kész is. Igen, ez már adott búzát. Visszaültettem. A túloldalt is volt kapu. Kerítés, kapu. Igen. Ide is kell egy, mert a túloldalon is van mind a 2 sornál. És akkor itt nőnek nekem a búzák. Hopp, véletlenül leraktam egy plusz kaput. Hát már nagyon este van, nézzétek el nekem, de már fenn van a hold. Erre lehet fákját rakni? Lehet! Akkor ez elég a 2 túlsó sarkába. Így. Meg rakok egyet a disznókhoz. No, akkor legyen, ott van egy. Igen. Legyen ezen a sarkán egy. Meg legyen a túlsón. Jó. Mi van, Röfik? Ja, ide is kell rakni kaput, tényleg. Ezt kiütöm, ezt a kerítést. És kapu. De bemegyek. Rex, te nem jöhetsz be. Nehogy még idő előtt megkívánd a husit. Sziasztok, malacok! Azért nem nevezlek el titeket, mert majd ebédek lesznek. Na, én megyek is. Még mielőtt megszeretlek titeket. Sziasztok! Na, mi van még? Azt hiszem, hogy van még nekem... Csít már, Rex, mindig beleugatsz a mikrofonba. Van még nekem egy kis kövem. Megcsináljuk a járdát, múltkor elfelejtettem. Sziasztok! A kertemhez is itt a hátsó kijáratnál. Képzeljétek közben, mamámnál játszottam számítógépes játékoknál, nála van áram, meg számítógép, meg internet. Ügyes vagy. És játszottam valami Minecraft-tal, vagy mivel. Ó, hogy az milyen unalmas volt. Ügyes vagy! Na gyertek, rakjuk le a követ. Na, hogy legyen. Kell. Hát innen ugyanúgy kiütöm. Végig egy sorba. Elmegyünk teljesen a kertig. Ez gyorsan meg lesz. Itt egy ilyen T-alak. Erre is eljövünk, ugye a bejáratok. Rex, menj már ki a gödörből! Megint nem tudom majd lebetonozni. Menj ki! Járta készül. Helyedre. Rex. Mindig videókban rosszalkoz direkt. Tuti. Szeret szerepelni, mi? Rex, menj ki, nem tudom berakni. Menj ki, ne ugass. Jaj, meg ne harapjál. Itt tovább visszük. Így szépen. Egyenesen és kanyar. Így derékszögbe. Derékszögű lett? 90 fokos? Jó van. Szerintem az. Na, malacok, csendbe! Ide. Kész is. Na, Rex, kijöttél, ügyes vagy. Ne ugassál annyit, már megijeszted a malacokat. Rossz helyre raktam meg én, és nem hoztam csákányt, na majd azt kiütöm. Így, itt volt Rex. Na, szép. Csak ezt kell majd kiütni. Megpróbálom kézzel, kung-fura jártam 5 évig. Au. Nagyon fáj. Van sebb tapasz, nagyon fáj a kezem. Rex, nyalogass meg, úgy tudom, a ti nyállatok gyógyít. Ne menj ki! Rex! Rex, gyere be! Rex! Ó, annyit kell veled foglalkoznom, hogy a saját fájdalmamról el is felejtkezek. Gyere már vissza, Rex, gyere be! Gyere be, mert csuknám be az ajtót, elköszönünk a nézőktől, gyere már be! Bejönnek a szúnyogok, Rex! Gyere! Jaj! De megijedtem tőletek! Csúnya néző! Gyertek be akkor, hát ha bejön. Vú. Na! Halló, na! Rex! Akkor ott maradsz, ott alszol. Aztán nekem ne sírjál. Jó van.
visszatesszünk mindent. Alakul a ház, és szerettem volna, elnézést, hogy eleinte ilyen unalmas, hogy a környezetemet itt rendbe rakom, meg kertészkedek, meg járdát építek, de aztán megyünk a vadonba. Jaj, majdnem kiütöttem az ablakot, jó hosszú kezem van. Megyünk utána a vadonba, és ott már nagyon izgalmas lesz, főleg, hogy esténként szörnyek lesznek. Tényleg majd még itthon csinálunk kardokt, meg páncélt, hogy ne essen annyi pántól. Na! Rex, gyere be! Gyere be, nem tudok videózni rendesen, így kint ugasz, gyere be, mert a szomszédok meghallják. De azt még nem is mondtam, költöztek a szomszédba, arra a kertem mögött. Azt hittem egyedül leszek. Na végre! Na, jó van, ül! Okos vagy. Okos kutya, nagyon okos vagy. Na, gyerekek, én akkor elfutok a mamámhoz, Rex, te addig itt maradsz. Feltöltöm a videót, és majd holnap jövök. Jó? Sziasztok! Megyünk majd a vadonba. Mostantól izgalmas lesz, esküszöm, csak most még ilyen kertészkedés volt. Na, megyek a mamámhoz, ja, a kamerát viszem. Na, sziasztok, kikapcsolom.